A lényeg, ami fantasztikus vagy szenzációs, túlságosan későn értünk föl ide a hegyre, úgyhogy másfél méter magasan van az áthurok antenna kifeszítve, tényleg csak felcsipkedtük ide a fenyőfák ágaira, úgyhogy ha besötétedik, gyorsan lebírjuk szerelni. Tehát nem sikerült olyan magasra felúszni, mint tegnap. Az antenna másfél méter magasan van, a 85 méter hosszú vezetékkel, zárturok antenna. A fenyőfák bokraira úgymond, az alsó részére csak úgy fölcsipkedtük, és már jöttünk is ide a rádióhoz. Ez az első QSO, úgyhogy ha tudsz venni, akkor még lehet próbálni más hazai állomásokkal is. Abba erősítsél meg, hogy azért így is lehet az adásunkat venni, hiszen a tengeri szinti feletti magasság így is 1030 méter, legfeljebb az antenna alacsonyabban van, mint tegnap volt. Akkor vissza hozzád a szót, kedves Joci, hogy hogyan tudtál venni. HA2-es Béla János, itt a Sándor 5-ös per HA8-as Dénes Kvele, a Triglav hegységen vétel. Oké, Sándor 5-ös per HA8 DQ-H2D részedre, 925. Stabilán semmi. Elnézést, tehát ugye mivel alacsonyabb van, akkor elriketi a föld az elefet, de mivel meg magasan vagytok, ezt meg jól működik, úgyhogy egyik a másikat kiegészíti a negatív pozitívval, úgyhogy azt természetesen nyugodtan hívjál, úgyhogy én jól veszlek. Sándor 5 per HA8 DQ-H2D